Folytatjuk a Kombucsa nap rendezvény sorozatot rendhagyó formában előadások után kerekasztal beszélgetéssel, amint említettem a pár perces technikai szünet előtt. Fogadják sok szeretettel vendégeinket, akik ugye először a hölgyek, Carla Galli. Végzettsége, ugye a mai szavakkal mondva, személy és szervezetfejlesztési tanácsadó, modern szóval coach. Röviden a mottójáról: ismerd a gondolataidat, mert azok szabják meg szavaidat, ügyelj szavaidra, mert azok szabják meg tetteidet, figyelj a tetteidre, mert azok szabják meg szokásaidat, változtasd meg a szokásaidat, mert azok szabják meg jellemedet, és légy tudatában a jellemednek, mert ez szabja meg sorsodat. Tehát Carla Galli. Másik kedves vendégünk Kovács Sára Judit, TH. Hipnokócs, tanácsadó, oktató a Száriel Éli Oktatási Központban, nem tudom, jól ejtettem neki, hivatalos tarot tanácsadó, és hát nagyon sok mindent mondhatnék róla, de úgyis majd megkérem kedves vendégeinket, hogy mindenki magáról pár szóban mondja el azt, amit a legfontosabbnak tart, hiszen annyi mindent lehetne mondani, és valahogy jobb, hogyha ők saját magukat súlyozzák, hogy mit emelnének ki. Két úriember vendégünk, ugye Lexikov Attila, végzettsége szerint hitoktató, reiki mester, kristálygyógyászat szakértő, tarot szakértő, tehát egészen fantasztikus fogalmak, talán egyesek számára szinte majdhogy nem összeférhetetlen, vagy egymást kizáró fogalmak, de hát nyilván, hogy nem. Tehát őtől ezt meg fogjuk kérdezni, és elmondja, hogy egy emberben hogyan is lehet ennyiféle szín és árnyalat. És negyedik vendégünk, ha lehet így mondani, aki tulajdonképpen már elsőnek itt volt, hiszen őt már hallhatták az imént, dr. Földes László, orvos és alternatív medicina tudományok doktora, ugye ő az imént tartotta előadását a hatodik érzékről, de ezúttal a témánk, ugye legyünk hűek ahhoz, hogy a mai napnak a mottója az időutazás. Én azt gondolom, hogy mindannyian egyfelől jövünk és egyfelé tartunk, egy a forrás és talán egy a cél, csak különböző úton, módon jutunk el ahhoz a bizonyos célhoz, azért erről is kíváncsi vagyok, hogy kinek mi a véleménye, hogy mi a cél tulajdonképpen. Ugye ezek mindig nagy kérdések, és mindenki erre keresi a választ. Nagyon sokféle út van, de mint tudjuk, a hegycsúcsára nagyon sok út megy föl, minden út előbb-utóbb oda megy föl, ugye kinek nagyobb kerülőkkel vagy varga betűkkel íródik ez a bizonyos út, van, aki nagyon megszenvedi, nagyon megkínlódja ezt az életutat, van, aki egyből rátalál a saját útjára, mert az sem olyan könnyű, de van, akit az út maga talál meg. Ezek is nagy kérdések, és tehát, hogy honnan, hová tartunk, és hogy hogyan. Tehát ez itt a kérdés, mert minden út tulajdonképpen egy eszköz ahhoz, hogy a célt elérjük. Tehát kinél milyen ez az eszköz, hogyan találta meg ezt az utat, vagy az út hogyan találta meg őt. Ez az első kérdés, de még ezelőtt mindenkit arra kérek, hogy egy ilyen rövid bemutatással mutassa be magát. Akkor talán a hölgyeket kérjük. Galli? Hát, de nagyon nehéz. Nem azért nehéz, mert nincs mondani valóm, a mondani valóm az mindig van, hanem nagyon nehéz saját magukat bemutatni. Az, hogy Carla Galli, ez egy rendben van. Nagyon sok ember megkérdezi tőlem, hogy ez mi az, hogy Carla Galli, és honnan származik ez a név. Akkor én őszintén megmondom, hogy én Oroszországban születtem, és az én nevem nagyon hosszú. Én Karlikova Galina Alexeyevna vagyok. De amivel az orosz nevem nagyon hosszú, én még kínai iskolában nőttem fel, így a kínai gyerekek nagyon nehezen tudtak kimondani a hosszú nevemet, Karlának szólítottak. Tehát ez volt a csúf nevem. Tehát én Carla, Carlusa, Galli, és így tovább, és így tovább. És amikor megjelent az első könyvem, Jósnő vagy boszorkány, 1989-ben Magyarországon még ilyen könyvek nem voltak, könyv majd utána bestseller volt 4 évig. Engem nagyon ostromoltak a lélekgyógyászok, akkor még nem voltak pszichológusok, mert végül is én családterapeuta vagyok eredetileg. Magyarországon diplomáztam már bölcsészkaron. És ostromoltak, hogy milyen könyveket írok, és mi az, hogy jósnő vagy boszorkány. Így amikor a könyve megjelent volna, az utolsó napon a szerkesztő és kiadó megkérdezte, hogy akkor milyen neve lesz az írónak. És akkor ezt mondtam, hogy a Gömöri, a férjem, Isten nyugosztálja, Gömöri Galina. Erre a férjem kiabál, szó se lehet róla.
nem szeretném a saját nevét adni ehhez a boszorkányos könyvhez. Mit csinálják? Akkor a nővérem, aki itt Izraelben élt, filmrendező mellesleg, azt mondta, figyelj ide, emlékszel, téged úgy csúfítattak, hogy Kárla. Nálunk Izraelben ez egy gyönyörű név. Legyen Kárla Galina, erre a férjem konyhából. Na, még azt hiányozna, Galinát is ismerjék. Én akkor még színházba táncoltam, volt akkor Köllő Miklósnak pantomim színháza, és én szolistája voltam még egyetem alatt. Azt mondja, azt is ismerjék. Hát akkor mit csináljunk? Akkor vágjunk ezt a két betűt. Itt lett a Kárla Galli. A könyvem megjelent ezzel a névvel, majd a következő könyvem, Fiatalító joga, akar-e fenomén lenni, ami a Mantra Egyetemnek a mai napon is, azt hiszem kötelező irodalom, vagy olvasmány, nem tudom. Engem soha nem hívtak a Mantra Egyetemen, mint irod, de tudom, hogy mostanáig is ez nagyon fontos. Tehát aki elvégezte a Mantra Egyetemet, vannak itt? Akkor biztos ismeritek legalább a nevem alapján, akar-e fenomén lenni. Ez egy forradalomkönyv. Ez a könyv, ami a mai napon úgy hívják, hogy kvantumgyógyításnak. Én ezt írtam 1990-ben. Hát csak ennyi, ez a történelem. És a negyedik könyvem most jelent meg nem régen, és itt lehet kapni, az egy nagyon nagy sikerkönyv, mindegyik siker volt, de az még nagyobb, Kifizeti a Révisz. Nagyon érdekes a név. Érdekel benneteket különben, hogy ilyeneket beszélek, mert hát ha nem. A Révisz könyvemet itt lehet kapni, és amivel családterapeuta vagyok, így a kérdés nagyon fontos. Ki fizeti a Révisz-t? A Révisz-t meg szoktunk fizetni, ugye? Mert amikor átmegyünk az egyik folyótól a másik, egyik partról a másikra, akkor leszállunk a hajóról, és ki szoktunk fizetni. Borzasztó nehéz, hogy hangosan vagy. Nálam az a kérdés, hogy a szülő áthozott minket az egyik helyről a másikra. Meg szoktunk fizetni-e? Na, erről szól a könyv, hogy érdemes elolvasni. Különben ennyit magamról, tehát ez a nevem, családterapeuta vagyok, ezzel foglalkozom, pont holnap lesz egy családállítás, de a legnagyobb erősségem a párkapcsolat. A legfontosabb kérdésünk szerintem, hogy mennyire tudatosak vagyunk a saját életünkben is a párkapcsolati területeken. Úgyhogy, ha valakinek van egy ilyen kérdése, nagyon szívesen válaszolok. Coachképzéssel foglalkozom, és van egy kreatív műhely, és a legújabb programomnak az a neve, hogy Master Code System. Tehát Master Code az, ami fontos, ez az életünk a kódja. Én pont ezzel a területen nagyon erős vagyok. Szerintem elég is belőlem. Átadom a szót a másik hölgynek. Én még két mondatot hadd tegyek hozzá, ugye, ami nagyon sok mindent lehetne nyilvánvalóan, de úgy mellesleg zárójelben megalapítottad a Parakutatási Tudományos Társaságot, és akik még emlékeznek rá, Déri Jánossal a Nulladik Típusú Találkozások című műsort is elindították, és abban az időben ez nagyon-nagyon úttörő műsornak számított, és hát azóta ugye nagyot változott a világ, de valami olyat indítottatok be, amelynek a mai napig hatása van. Visszatérünk majd mindenkinek az életútjára részletesebben. Kovács Sára Judit, hipnokócs, tanácsadó, oktató a Sáriel Éli Oktatási Központban, hivatalos tarot tanácsadó, szimbolikus szellemi piramis tanának, és oktatja a jelenlét, oktatója a jelenlét Mátrixnak, ezek mellett saját előadásokat, tanfolyamokat tartasz, egyéni tanácsadásokat végzel, tagja vagy a Komplementer Hipnózis Egyesületnek, ami Magyarországon, és egy másik szervezetnek, amely nemzetközi szinten működik. Hát most így egy hirtelen egy kis rövid felvezetés, de te hogyan súlyoznád a saját valódat? Hát egyetértek Karlával, hogy az embernek legnehezebb önmagáról beszélni, és hogyha már ő belement ebbe, hogy a neve hogyan alakult Karla Galivá, akkor én, ha megengeditek, elmesélek egy személyes történetet, ami talán még egyáltalán nem volt publikus sehol, hogy kerültem én a kártyához, és végül hogy kötöttem ki a hipnózis mellett. Az életemben volt egy nagyon fontos esemény, amikor ugye üzleti szférában dolgoztam, és közgazdász vagyok eredetileg. Tehát azért én se hipnoterapeutának, meg nem tarómesternek születtem.
és tulajdonképpen arról szólt a történet, hogy egy vállalkozást szerettek volna rám bízni, úgyhogy vásároljam meg. Akkor is jól menő vállalkozásom volt, és ez olyan horribilis összeg volt, hogy mondtam, ezt nem lehet így eldönteni, el kell mennem egy jóshoz. Hát természetes, ott kezdünk, ugye? Elmegyek el. Elmentem egy jóshoz, kirakja nekem a kártyát, és mondta, hogy annyit fogok utazni, hogy az valami óborzalom, ma az agyamon fog kijönni az utazás. Egyáltalán ne vegyem meg ezt a vállalkozást, nincs nekem erre szükségem. Állandó párkapcsolati problémáim lesznek, mert nekem nem párkapcsolatom van, hanem párkapcsolatom, tehát állandóan jönnek utánam a fiúk, és nem tudok választani. Mérleg lévén nehéz is. És a végén úgy döntöttem, hogy milyen hülyeségeket mondanak nekem. Kijövök, persze vár a barátnőm, hogy na, mi volt. És akkor azt mondja, hülyeség ez, gyere el egy másik jóshoz. Elmentem a másik jóshoz, az is ezt mondta. A végeredmény az lett, mondom, ez is hülye, milyen marhaságokat beszélnek nekem, bementem az első boltba, vettem egy pakli kártyát. Így kezdődött a kártyával a szerelmem, és a mai napig tart ez a szerelem, de hogy a vállalkozást megvegyem, vagy ne vegyem, még akkor elmentem egy látóhoz is, aki azt mondta nekem, hogy mit akarok én, azonnal foglalkozzak komolyan az ezotériával, mert akkora tehetséget lát bennem, és akkor nem tudtam elképzelni, hogy mit mondom neki, de mi az az ezotéria, mivel foglalkozzak. És ez nem is voltam olyan nagyon régen, és mondta, hogy mi a foglalkozásod. Hát mondom, ülök egész nap egy széknél, vagy egy asztalnál, közgazdász vagyok. Hát, ha jó a seged, akkor menjek grafológusnak. Szóval így lettem grafológus. És amikor végeztem a grafológiával, akkor rájöttem, hogy ez egy csodálatos dolog, hogy az ember a kézírás alapján sok mindent meg tud állapítani egy ember lelki világáról, az azonnali lelki beállítódásáról, de igazából úgy éreztem, hogy nem tudok segíteni, sőt, önmagamnak is nagy fejlődésre van szükségem, és azzal a lendülettel még jó szerint meg se száradt a diplomámon a tinta, beiratkoztam a Mantra Szabad Egyetemre. Úgyhogy elmondhatom büszkén, hogy Lexikov Attila is, meg dr. Földes László is a tanárom volt, és nagyon örülök, hogy most együtt ülhetünk itt ennél az asztalnál. Sugnak. Természetes, hogy Karla Gali könyvéből is tanultam. És egy érdekes dolog volt, hogy a mantrára igazából azt mondom, hogy önmagam miatt volt szükség, és amikor a szakdolgozatomat írtam a mantrán, jó szerint extra sense módon, transzban beleírtam, hogy én hipnózist fogok tanulni. És akkor megkerestem Lexikov Attila mesteremet, mondom, te normális vagyok én, hogy én nekem még hipnózist is kell tanulnom? És mi volt erre a válasz? Na végre, hogy felismerted, azonnal menj, úgyhogy így végeztem el a hipnózis kurzusokat, és most elmondhatom, hogy hosszú a cím, mindegyik a szerelmem, imádom a kártyát, imádom a grafológiát, de igazából úgy érzem, hogy valóban az embereknek segíteni a hipnózissal tudok. Köszönöm szépen! Én úgy látom, hogy több átfedés is van itt az életutak között, nem csak amik elhangzottak, ez mind érdekes és meglepetés, de ott a két hölgy között, ugye a hipnózis, ez is egyfajta közös nevező, most nézzük az urakat, ugye azért Lexikov Attila, mert hogy Földes doktor úr az előbb már volt, csak emiatt, de egyébként mindegy, tehát Lexikov Attila végzettsége szerint, amint már mondtam, hitoktató, reikimester, kristálygyógyászat szakértő, tarot szakértő, a szimbolikus szellemi piramis alapító mestere, bibliaoktató, foglalkozik angelógiával és a megismerhetetlen megismerésével, hát azt hiszem mindenkit ez nagyon érdekel. Hiszi és vallja, hogy a tudás nem lehet öncélú, és hogy csak annyit ér, amennyit abból mások segítségére tudunk használni. Hát akkor most jön a súlyozás. Igen, ez vagyok én. Ennél több? Még természetesen. És hogyha már egy kis időutazás, akkor én is gyorsan visszatekintek a múltba. Én kis titkár voltam. A vallás a nép ópiuma. A pártba azért nem léptem be, mert megszüntették. 89-ben. És a rendszerváltás után kezdtem el én foglalkozni. Ugye először a Reikivel, mert akkor még az volt, amit ismert. Ugye akkor jött be, rátesszük a kezünket, áramoltatjuk az energiát. Melegnek meleg. Jó, van benne valami. És egyik barátomtól kaptam egy pakli kártyát, azóta
az ismerőseim tudják az örök szlogenem, nekem nincs ellenségem, barátaim vannak. A születésnapra, amikor megkaptam a taró kártyát, akkor kiraktam egy olyan rendszerbe, amit most már úgy nevezünk, hogy a szimbolikus szellemi piramis rendszere. A meglepetés akkor ért engem, amikor kiderült, hogy ez a kirakási módszer az emberiség történetében nem volt leírva. És dr. professzor Szász Ilma nénihez elkerültem a Mantra főiskolára. És őnek olvastam több könyvét, Ponttól a mandaláig, az élőfény árnyékája, szimbológiával foglalkozott. Ebben a területben ő volt a mérvadó, és ő mondta, hogy az ő tudása szerint ez a módszer, amit kiraktam, nem létezik leírva, nincs ilyen, és hogy ezt a rendszert tanítani kellene az embereknek, ahogy ő fogalmazott, gyémánt az üvegek között, amit talált. Gondoljátok, én, aki nem tanultam tarókártyát, hogy meglepődtem. 10 évig hittem azt, hogy én vagyok ilyen nagyon okos ember. Leírtam mindent a rendszerről, átadtam. 10 év után kiderült, hogy nem, én csak ikrek asztrológiai jegy lévén, csak közvetítője voltam egy felsőbb akaratnak. Ez annyira sikerült, hogy beiratkoztam egy vallási iskolába, úgyhogy főiskolai diplomám van, hogy én biblia oktató lettem. Ezt nevezik pálfordulatnak. És 18 év alatt a személyiségfejlődés útján eljutottam oda, hogy a nem vallásos ateista emberből hogyan válik valaki Isten hívő emberré. Hívő emberré, nem vallásossá. Jó? Kettő különböző. Tehát hívő emberré. Tavaly ebben az évben kaptam meg a világ szabadalmat is, tehát professzor dr. Szász Ilmának igaza volt, Ilma néninek, akit én nagyon csodálkozom, valóban a világ 103 országában most már bizonyítottan, hogy nem létezett ez a rendszer. Láttátok, ki volt írva, a jó sor nem jósol. Ugye probléma megoldás önismeret mesterfokon, mert vallom, hogy mi mindig újra írjuk az életünket, és mi írjuk meg életünk minden sikeres epizódját. Azóta ezt a rendszert fejlesztem, alakítom, tanítom, most már nem egyedül. Nagyon sokan segítenek ebben, és hogy ez a rendszer most már elmenjen a világ minden pontjára is, és kilépjen Magyarország keretein belül is. És ez azért a taróban egy óriási újítás, az arékus képekben egy óriási újítás. Hát így fér meg a biblia oktató, a tarómester, a reiki gyógyító, mind egy személyben, mert ez a csoda maga az ember, és ez a csoda minden emberben ott van, és nekem egy feladatom van megmutatni az embereknek, hogy a csoda te vagy. Jó? Köszönöm. Köszönjük szépen. Itt további áthallások is vannak az életutak között, most csak így hirtelen, ami feltűnt. Például ugye a tarot oktató, mint Judit, illetve ugyanez a rész megtalálható. Hát akkor nem véletlen. Sariel. Sarielnek mondjad, mert ő egy angyal. És, bocsánat, említette, hogy a Sariel Éli Kft. Oktatási Kft. Csak nem esszel, essel Sariel. Őről a tudni kell, hogy ő egy angyal. Tehát angelógiát tanítok, ő egy angyal. Onnan ismeritek, hogy ő volt, aki elpusztította Szodomát és Gomorrát. Tehát az egyik angyal, angelógiából Sariel volt. Köbben betű szó, Israel, Izrael, a győző, Raziel a tudás angyala, de Sariel is egy angyal, és elég mogorva, ha rosszul ejtik a nevét, jó? Értettük. Tehát dr. Földes László, akit az imént hallottuk, ugye a hatodik érzékről tartott előadásában, de magáról, önmagáról kevesebbet hallottunk, azért egy-két dolgot elárulok. Nagyon sok mindent tanult, köztük kínai medicinát, természetgyógyászatot, spirituális módszereket, a radionikát, amit nem tudom micsoda, de majd megtudjuk, asztrológiát, kínai asztrológiát, 1993-ban a Mantra Szabad Egyetemet indította útjára, az alternatív medicina tudományok doktora címet is elnyerte, és hát erről már szó volt, hogy hamarosan megjelenik a könyve a hatodik érzékfejlesztéséről, de hát most egy kicsit még többet szeretnénk megtudni. Oké.
Hát megpróbálom. Bár én is nem nagyon szeretek magamról beszélni, de azért elmondom, hogy nekem nem hasonló az életutam az előttem három kollégához. Előttem szóló három kolléga, az nekem teljesen más az életutam. Én világéletemben orvos szerettem volna lenni, és hát ugye anno a szocializmusban nem vettek fel elsőre az egyetemre, csak úgymond, hogy is volt ez. Tehát a következő tanévre vettek fel, ezt előfelvételnek nevezték, ami azt jelentette, hogy nem most kezdem el ebben az évben az egyetemet, hanem egy év múlva tudom elkezdeni, és egy évig nekem az egészségügyben kellett dolgoznom. Emeljen fel, igen, köszönöm szépen. Tehát addig semmi közöm nem volt semmihez, mondjuk így, és ebben az egy évben, amíg én dolgoztam, és azt vártam, hogy elkezdhessem az egyetemet, biztos egy hatalmas szerencse folytán megkeresett egy pszichológus nő, meg még rajtam kívül öt másik ugyanilyen előfelvétel is orvostanhallgatót, hogy tanuljunk együtt, úgymond, empátiát. Hát ugye az empátia az egy olyan valami, amit nem lehet tanulni, azt meg úgy gondoltuk akkor is, hogy nem lehet ilyet tanulni, de hát nekünk majd ő meg fogja tanítani, mi az, hogy empátia. Úgyhogy elkezdtünk empátiát tanulni, mi gyakorlatilag extraszenzorika volt. Csak akkor még nem tudtuk. A pszichológus nő sem nevezte extraszenzorikának, hanem empátiának nevezte. Úgyhogy elkezdtünk extraszenzorikát tanulni, és borzasztóan élveztük mindahányan. Aztán kiderült, hogy neki van egy beteg lánya, már mint a pszichológus nőnek, akit senki nem tudott meggyógyítani, és abban az időben, ugye hát szigorúan tiltott volt a kínai medicína, meg az akupunktúra, akkor egy Schulteis Emil nevű úr volt az egészségügyminiszter, aki kiadta egy írásos rendeletben minden kórházi igazgatónak, hogyha megtudja, hogy valamelyik kórházi orvos kolléga ilyennel foglalkozik, aznak azonnal fegyelmit kell adni és elbocsájtani. Tehát szigorúan tiltott volt kínai medicinát tanulni, és ez a pszichológus nő felvetette úgy így magunk között, hogy mi lenne, ha mi tanulnánk kínai medicinát, hát ha valamelyikünk meg tudja tanulni és meg tudja gyógyítani az ő lányát. És hát én azért kezdtem el kínai medicinát tanulni, mert 18 évesen rettentően izgalmas volt, hogy valami olyat lehet tanulni, amit szigorúan tiltanak. Tehát semmi csoda nem történt velem, úgy reagáltam, mint minden 18 éves, ezt nem szabad, és borzasztóan nem szabad, nonnál, hogy ezt szeretném tanulni. Úgyhogy én akkor elkezdtem tanulni 1979-ben, azóta tanulom egyfolytában, tehát most már 36 éve tanulom és gyakorlom a kínai medicinát. Nekem ez adta az alapokat az alternatív medicinához. Ezek után megtanultam mindent, amit az egyetemen meg lehet tanulni, és aztán kiderült, hogy ez a kettő együtt még mindig nem elég ahhoz, hogy minden betegséget meg lehessen gyógyítani, ezért kezdtem egy csomó minden mást is tanulni. Hozzá tanultam az extraszenzorikán belül mindenféle olyan technikákat, amivel csakrákat, meg aura rétegeket lehet vizsgálni, kezelni. Tanultam gyógynövényekről. Jóval később tanultam egy csomó helyen homeopátiát, Cipruson, Moszkvában, háromszor Indiában homeopátiát, tanultam speciális kínai szempontokat szintén Cipruson, meg Moszkvában. Szóval jó sok mindent tanultam. Németországban tanultam, Münchenben ezt a radionika nevű technikát, amit azt gondolom, hogy én hoztam ide először az országba, meg egész Közép-Európába úgy, hogy lehessen használni. Engem igazából az egészből nem a spirituális része érdekelt, bár természetesen óhatatlanul közel kerültem hozzá. Engem mindig csak az érdekelt, hogy hogyan lehet adott betegséget meggyógyítani. És mivel hogy egy csomó módszerrel nem lehetett, ezért mindig újabb és újabb módszereket voltam kénytelen megtanulni, hogy hát ha azokkal majd meg lehet. Aztán végén ott tartok, hogy rettentő sok módszert már megtanultam, és mindig vannak olyan betegségek, amiket még mindig nem lehet megtanulni, vagy meggyógyítani, úgyhogy valószínűleg még majd kell valamit tanulnom hozzá. De azt most hirtelen nem tudom, hogy mi lesz, az lehet, hogy taró. Mert azt még nem tudom. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Ahogy én elhallgattam ezt a négy példamutató értékeket képviselő embert, hallgattam, hogy mennyi mindent tanultak és mennyi mindent tudnak, hogy ez a sok tudás mind összeadódna, de én azt hiszem, hogy ez valahol már össze is van adódva, és onnan szedjük le, és ki hogyan saját képességei és lehetőségei révén. Most nézzük az életutakat, illetve mindenkinek a saját útját. Ugye beszéltünk arról, hogy időutazás a mottónk, honnan hová tartunk, ki miért, hogyan választotta a saját útját, ami végül is egyfajta eszköz a cél eléréséhez. Kinél mi ez a cél? Mégül is mindannyian ugyanarra tartunk, de mégis próbálja mindenki megfogalmazni, hogy mi ez a cél, és mi az ő saját speciális útja, miért azt választotta, vagy miért választotta őt ez az út. Gali.
Jó, akkor segítek. Itt mondok egy szép mondatot. A nézőpontváltás, az önismeret, az emocionális és szellemi intelligencia fejlesztése egy kiemelt téma nálad. De bármit mondhatsz. Igen, igen. Hogy miért, hogy igen, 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 igen. Hogy én miért választottam. Szerintem az út választott engem. Nem volt más lehetőségem, amikor mondom az első könyvem után, egyszer csak visszamentem a szülői városba, és megkérdeztem, hogy miért kellett nekem írni egy olyan botrányos könyvet abban az időben, amikor még a függöny is sötét és vasból volt, és én egy ilyen könyvet jelentettem meg, hogy ősnő vagy boszorkány a kérdés, ami egy pár kérdésre választ is ad. Nem tudtam, hogy mi a feladatom, és akkor álmodtam, és megálmodtam, hogy nekem az a dolgom, hogy visszatérjek Magyarországra, ez a feladatom, és hozzak létre egy parapszichológiai valamit, mert abban az időben semmi nem volt. És nem tudom, hogy hogy történt, egyszer csak magától beindult a dolog, jött az utamba egy ember, két ember, és az én gyönyörű házamban, ami háromszintes volt, minden szinten volt valami. Az egyik szinten találkoztak a fizikusok, másikat matematikusok, még valakik, akik energiával foglalkoztak. Hoztam szakembereket Oroszországból, és elindítottam parakutatási tudományos társaságot. Megint egy botrány, megint írnak rólam, hogy lehet ilyen hülyeséget. Erre meghívtam gyorsan Egeli Gyurit, hogy segítsen, támogasson engem. Én vagyok a főtitkár, ő legalább legyen az elnök, ha valami baj van, minden legyen rajta. Akkor jött Magyarországra Albert Ignatienko, aki rengeteg olyan csodálatos tudást adott nekünk, hogy az emberi képességeik határtalanak. És ez egy nagyon-nagyon nagy tanulmány volt, akkor jelentettem a Akar-e fenomén lenni című könyvem. Ez volt a nagy segítség, és elindultunk valahogy, nagyon nehezen, de elindultunk. És akkor találkozott velem a Ignatienko során a Déri János. És azt kérdezi tőlem, mik azok a hülyességek, amiről itt beszéltek? De szó szerint ez volt a kérdése. Hát mondtam, én csak most asszisztálok, egyelőre én is csak utána nézek, járok mellette, nem tudom. De azt mondja, csináljunk ebből a műsort. Mondom, csináljunk ebből a műsort. Itt született a nulladik típusú találkozás. És akkor emlékszik valaki erre? Ugye ez egy izgalmas volt, igen. Ez egy nagyon izgalmas műsor volt, és akkor elindítottam az első Magyarországon természetgyógyászati központot, Forrást. Ez is egy ilyen 1990-ben, nem is tudom, ezek már történések. Valamelyik nap voltam megint Natura TV-nek a fóton, csináltak velem egy riportot, meg lehetne nézni most, pontosan az utazás a múltba, hogy mit, hogyan. És úgy éreztem, VNTV, bocsánat, ez itt a reklám helye. Tehát Viva Natura TV. VNTV. Igen, én először voltam ennyi után, bár az István, a Jakob Istvánnal mi valamikor együtt kezdtünk. Tehát ez egy mi, de valahogy az élet, látjátok, hogy mit csinál, úgy elmennek az emberek egymás mellett. Együtt kezdtünk, és mindenki olyan arra felé ment, ahova irányítja az élet, hiszen az élet irányít minket. Nagyon messze kerültem az ezotériától, illetve a cégekkel kezdtem foglalkozni, mert megértettem, hogy hát rengeteg iskolát, NLP, hipnózis, nem is tudom, nem is beszélek az iskolákról, és megértettem, hogy hát tudtunk, hogy fejétől bűzlik a hal. Ha én szeretnék embereknek segíteni, akkor vagy oktatást kell indítani, vagy a vezetőket kéne. Vezetőknek kell tanítani az érzelmi intelligenciát. Mert az IQ mellett már nem lehet boldogulni, kell hozzá még az EQ is, és majd kicsit később kifejlesztettem kreatív intelligencia fogalmat is. Tehát ez is hozzám kapcsolódik, mert kreatív intelligencia, illetve kreatív tudat fejlesztése nélkül nem létezhet az ember. Ezek egy kicsit más szintek, ez inkább arról szól, hogy a tudatosság milyen szinten van. Hiszen az ember csak akkor boldog lehet, ha nagyon és nagyon tudatos minden szinten. Emlékeztek, volt egy ilyen Corvin Aruház, minden szinten, szinte minden. Ugye jó szlogen volt, na hát így van nálunk is, ha mi minden szinten az IQ, EQ, SQ, spirituális intelligencia és a KQ, kreatív intelligencia, egy fura, igen, minden szinten lesz, akkor higgyetek el, a siker nem marad el, hiszen egyszer csak észre fogunk venni, hogy valami erő
erő visz minket a tenyerén. Semmi dolgunk nincs, csak önmagukat kéne fejleszteni. Erre természetesen kidolgoztam rengeteg-rengeteg módszert. Itt látom tanítványa, van egy-két tanítványa, két ül. Tudják, hogy a kreatív tudatosság fejlesztése a legfontosabb részünk az életünknek. Úgyhogy én mindenkit arra buzdítok, és mindenkinek azt ajánlom, hogy ez az út, ami visz minket. Tehát nem én találtam, egyszer csak valami erő. Úgyhogy úgy érzem, hogy én stabilon, két lábon állok a földön, és ezt tanítom másoknak. Az egyik lábam az a spiritualitásom, az az emberekkel, tehát akik jönnek velem szembe. A másik lábam a cégekkel való munka, mert tudom, hogy ha a cégben dolgozik több ezer ember, ha én a vezetőnek tudok segíteni, megváltoztatni a gondolkodását, automatice, amivel mező működik, morfogenetikus mező ott van, információ működik, automatice az egész cég, gyár, vállalat meg fog változni. Ugye tudjátok a majom effektus. Adtak egy majomnak egy banánt, ő csak valahogy megmutattak neki, hogy kell enni, és akkor a múlva minden majom, aki életében nem látta banánt, kezdte pucolni a banánokat. Hát mező működés tanít minket. Tehát ha innen a teremből most valaki elmegy, és ma valami jót is visz haza, egy jó gondolatot, higgyétek el, egy héten belül ez a gondolat terjedni fog, mint egy vírus. Na hát ez az én utam, és ezen az úton vagyok, és örömmel osztom azt az információt, amit kapok folyamatosan, mert médium is vagyok amellett, tehát a médiumi képességeimet átadom folyamatosan, lehet csatlakozni. Itt a barátaim ülnek mellettem, nekünk rengeteg különös ilyen élményünk van, amit együtt vagyunk, bár mindenki külön megy, és meg szoktam kérdezni, miért nem megyünk együtt? Hiszen egységben van az erő. És megfigyeltem, hogy azért 30 éve vagyok ebben a szakmában, és megfigyeltem, hogy Magyarországnak egy nagy ereje van, mert egy különleges, szakrális nyelvük van, én sok nyelven beszélek, és megfigyeltem, hogy a magyar nyelv ez egy annyira különleges, annyira fantasztikus, hogy hihetetlen, és mi mintha nem tudnánk, hogy mi van a kezünkben. És szanaszét vagyunk, ahelyett, hogy a nyelv összekapcsolna minket, és egymást támogatnának, de magyarságnak van egy másik ereje, ami szétszórja őket a világban, és egymástól távol tartja. Nekem csak egy mindig ohályom lenne, hogy tartsunk össze mindenki. Próbáljunk együtt működni, és közösen sokkal több dolgot fogunk elérni. Ez az én utam, ennyit tudok mondani. Köszönjük szépen! Te is foglalkozol hipnózissal, de aki talán igazán ennek a specialistája, az Judit. Hogyan találtatok egymásra? És ugye ez egy nagyon különleges fogalom, tehát Judit, nagyon különleges fogalom, nagyon sokakat izgalommal tölt el, de nagyon sokan tartanak is tőle. Legyél kedves idézőjelben képbe helyezni minket. Jó, most akkor mi a kérdés? Ugye a te életedben kiemelkedő helye van a hipnózisnak, hipnoterápiának. Erről kérdezlek. Valóban kiemelkedő helyen van, és nagyon érdekesen jutottam el ide hozzá. Tehát az előbb ugye ott hagytam abba, hogy a kártyába beleszerettem, meg elvégeztem az iskolát, és beiratkoztam a mantrára. És Földes doktor, mikor elkezdte a kínai tanítani, fantasztikusan tanított, és akkor én azt mondtam, hogy a kínaihoz annyi közöm van, hogy minden órára sárgába fogok járni. Valahogy Lexikov Attila azt mondta, Judit, neked a kínait meg kell tanulni. El voltam két órán, és nekem annyira kínai volt, hogy mondtam, na köszönöm szépen, a sárgán kívül nekem a kínaihoz más közöm nincs, és helyette elmentem Lexikov Attila magániskolájába a taró órára, úgyhogy amíg te kínai tanítottál a mantrát, talán nem tudod, de akkor most kiderül. Bocsánat, hozzá kell szennem. Közben a fia megtanult kínaiul. Hoppá. Tehát amíg Laci kínai órát tartott a mantrán, én Lexikov Attilához jártam egyszerre három év folyamba. És akkor ez még nem volt elég. Ugye szakdolgozat, az előbb azt is elmondtam, és egy nagyon fontos dolgot szeretnék most elmondani. A másik kedvenc tanárom a mantráról, dr. Tatjana Szmirnova azt tanította nekünk, hogy amit gyerekkorunkban játszunk, vagy figyeljétek meg a gyereketeket, mert az a foglalkozás való neki. És szerintetek mit írtam én transzba abba a szakdolgozatba?
A gyerekkori legjobb játékom az orvosi ridikül volt. Igaz, hogy már 50 fölött orvosi egyetemre nem fogok beiratkozni, de feltett szándékom az, hogy valamilyen módon, valamilyen igazi módszerrel segítsek az embereknek, hiszen gyerekkorom óta mindenki hozzám fordult, minden bujával, bánatával, mindenét megosztottak velem, és ez úgy gondolom, hogy ez az a született empátia, vagy nem tudom, hogy mivel váltottam ezt ki, de egyre több ember keresett meg, és tényleg beiratkoztam, és így lett a szerelmem a hipnózis. És mit ad neked a hipnózis? Miért érzed ezt ennyire közel magadhoz? Tehát miért ez az utad, vagy ő választott téged, vagy te választottad szerintem őt, vagy egymást? Szerintem a hipnózis választott engem, nem én választottam a hipnózist, mert egyszerűen annyira gyorsan jöttek ezek a dolgok, és annyira spontán jöttek, hogy tehát spontán jött, mikor azt mondta a látó, hogy ha menj a grafológusnak, mert jó seged van üléshez, akkor beiratkoztam 3 napon belül. Akkor alig, hogy mondom, megszáradt a tinta a bizonyítványomon, el kell mennem még tanulni, megnéztem, hogy hol tanítanak a legjobb szakemberek, és beiratkoztam a mantrára. A mantrám még mantradiplomámon se száradt még meg jó szerint a papír, és azonnal beiratkoztam a hipnózis kurzusra, tehát én úgy érzem, hogy nem is én választottam a hipnózist, hanem a hipnózis engem. És nagyon sokan felteszik a kérdést, hogy könnyű-e vagy nehéz hipnotizálni, vagy nehéz megtanulni. Azt kell mondanom, hogy a hipnózis tulajdonképpen az az út, az a módszer, amivel valaki egy módosult tudatállapotba kerül. És hipnotizálni, megtanulni gyakorlatilag 20 perc alatt meg lehet. Viszont azt, hogy valaki az emberekkel tudjon bánni, megfelelő tanácsot tudjon adni, ugye a hipnózisban többféle technika van, illetve transzállapotban többféle technikát alkalmazunk, na ott már nem mindegy, hogy megvan-e az az alapos tudás, amit egyébként összeszedtünk máshonnan, beleértve a mantrát, beleértve az egyéb dolgokat, egyéb tanulmányainkat. A felelőssége a hipnotizálásnak mennyire teher számodra, vagy egyáltalán tehere? Hát ha felelősségről beszélünk, akkor azt kell mondanom, hogy teljesen mindegy, hogy most kristálygömbben leülök jósolni, vagy bármit csinálok, vagy bárkivel beszélek, és teljesen mindegy az is, hogy milyen témában. Én úgy érzem, minden ember felelősséggel tartozik azért, amit mond. Tehát mindenkinek, és ebből van a legtöbb probléma egymás közötti kapcsolatokban, kommunikációban, a párok között, miért van ennyi válás. Többek között azért, mert nem jól tudnak kommunikálni. Nem felelősséggel jelentenek ki szavakat, nem felelősséggel gondolják meg azt, hogy mennyire megyek bele a másik lelki világába, nem tudom magam beleélni, mindenki csak önmagával van elfoglalva, a saját gondolataival, és a hipnózis pont erre jó, hogy a nem megfelelő gondolkodásmódunkon tudunk egy nagyon hatékony módunkban tudunk egy nagyon hatékony változást előidézni. Hiszen a tudatalatti csak képekben és érzelmekben gondolkodik, de gyakorlatilag, ami egy érzést kivált belőlem, ezt az érzelmi hozzáállást kell megváltoztatni, persze természetesen segítséggel, és azonnal felülíródik a régi berögzött rossz gondolatom, és ezáltal megváltozik az életünk. Többen tartanak a hipnotizálástól, kiszolgáltatottságtól igazából, tehát az emberek sokszor ettől félnek, ezt oszlassuk el. Abszolút nincsenek kiszolgáltatva az emberek. Tulajdonképpen attól függ, hogy milyen kéréssel keresnek meg bennünket. Vannak olyan gyakorlatok benne, amire bármilyen csoportfoglalkozásra elmentek, és azt mondják, hogy meditálni fogtok. Most honnan tudjátok, hogy ki milyen szinten megy bele abba a meditációba, ami nem is valódi meditáció, de ez most nem ennek a műsornak a témája. Tehát valaki spontán is beleesett, és van olyan gyakorlat benne, amikor egy szót nem szólunk. Szuggesziókat általában már nem adunk. Milton Erickson az NLP technika is az ő tudására épül, és a Milton Ericksoni technika alapján nem szuggesziókat adunk. Milton Erickson azt mondja, hogy minden embernek megvan az a belső képessége, hogy felismerje, hogy neki mi a jó. Tehát gyakorlatilag egy módosult, maga a hipnotizálás, mint olyan, módosult tudatállapotot hozunk létre a hipnózis útján, és kérdéseket teszünk föl, ezáltal mindenki felismeri, mert a tudatalattia, a lelke, ugye a magasabb énje, bármilyen szót mondhatunk rá, azt tudja, hogy mi neki a legjobb. És a kérdezek, válaszol, és egy idő után saját maga felismeri. A különbség annyi, hogyha hipnózisban vagy normál tudatállapotban tesszük ezt, hogyha normál tudatállapotban vagyunk, akkor hajlamos az egónk, az elménk elnyomni
az intuíciónkat, a belső hangunkat, hipnózisban, mint említettem, illetve módosult tudatállapotban, az érzelmek olyan szinten hatnak, hogy ez az érzelem, ez az érzelmi kép, ez felül fogja írni, és hatásos. Gali nagyon bólogat, mert ugye ez a téma hozzá is közel áll. Igen, mi kollégák vagyunk, elmeséljem, nevessen egyet a társaság, hogy ismerkedtünk meg. Minden éven a komplementer, halljátok? Minden éven a komplementer hipnózis egyesület tart egy továbbképzés Balaton Szemesen, és éppen akkor a tanáraink egy partit tartottak, kerti partit, és a Karla nem foglalt aznap estére szállást. Én bejelentkeztem időben, meggondolta magát, egyszer csak telefonál, hogy van még szállás, van még, mert akkor jövök. Engem felhív dr. Marton Viktor, és megkérdezi Judit, Karla Galisnak tudsz szállást adni? Te biztos egy fővel több személyre foglaltál szobát magad. Mondom, természetes, nálam semmi probléma. Jó, megérkezünk, lement a parti, fölmegyünk a szobába, kiderül, hogy mind a ketten mérlegek vagyunk, mind a kettőnknek ugyanaz az aszcendense. Kártyáztunk éjjel fél kettőig, de a csúcs az volt, és most lehet nevetni, kipakoljuk a Halloween-ünket, ugyanolyan volt. És azóta barátnők vagyunk. Tehát némi párhuzamoság felfedezhető, de hogy érzed, hol tartasz az úton? Én úgy érzem, ott tartok az úton, hogy végre a helyemen vagyok. Azáltal, hogy változatlanul készítek grafológiai szakvéleményeket, teljes mellbedobással és imádattal dolgozom a Sharia Lili Kft.-ben. Imádom a tarot változatlanul, de mégis a saját utam a hipnózis, és végre úgy vagyok vele, hogy úgy érzem, a helyemen vagyok. Tehát ezek mind megférnek egymás mellett, ahogy Attilánál, aztán igazán különleges dolgok, mert ugye a hitoktatás, a bibliaoktatás és a reiki mester, vagy kristálygyógyászati szakértés, vagy akár a tarot kártyának a extrém módon való kirakása például. Tehát egyes gondolkodók szerint ezek kizárhatják egymást, de már az előbb kezdted boncolgatni, hogy miért nem. Tehát hogy is van ez? Igen, valóban nem zárják ki egymást a kettő, sőt, a tarókártyát végtelenül szeretem, hiszen sokan nem tudják, de Tóra 22 betűjéről van szó. Tehát amikor azt mondjuk, hogy milyen is nyelven íródott az Ószövetség, hát héberül. Hát hány betű van benne? 22. Tehát valójában a Bibliának egy különleges megközelítése, és a Bibliában leírt sorsvetés szertartása, ami ugye Isten megkérdezése. Na de hát kicsoda ez az Isten? Szoktam viccesen mondani, kezein hordoz engem a jó Isten, csak most éppen tapsol. Ez az, amikor ilyen különösen nehéz periódusban van az ember, akkor tudja, hogy igen, az Isten kézen hordoz minket, csak éppen tapsviharban van. És én pontosan ezt akarom, hogy az ember felismerje, hogy ez az Isten, ez valójában, ahogy a Bibliában is megvan írva, az én vagyok. Az én vagyok. Ugye az Isten legtömörebb definíciója, hogy az én vagyok. Én voltam, én vagyok, én leszek. Mózesnek mondta ezt, nem tudom, az égő csipke bokor az úgy ismerőse történetben. Na hát ott hangzik el Istennek ez a nagyon szép definíciója. És hogy az emberek találják meg, hogy mit jelent az, hogy Istenhez hasonlatos lény vagyok, mit jelent az, hogy akkor teremtek, mit jelent az, hogy gondolkodok, mit jelent konkrétan az én életemben, ha balra megyek, ez lesz belőle, ha jobbra megyek, az lesz belőle. Ha nem csinálok semmit, ülök, akkor nem lesz belőle semmi. És itt kapcsolódik a jó sor. Én úgy gondolom, hogy az egyik fő célkitűzés a szimbolikus szellemi piramisban is, hogy az embereket megtanuljuk kihozni, vagy itt, ahogy előtte már mondták, ráhangolódni. Ezt nevezhetjük flónak, áramlásnak, kismiskának, Allahnak, Buddhának, Jézusnak, Istennek, bármi névvel illethetjük őt, arra a személyre, akik valójában vagyunk. És hogy az ember minden problémáját, akár kapta családállítás ősöktől, akár nevelőktől, vagy bárkitől, vagy, mert az ember az olyan állatfajta, hogy nem tud unatkozni, ezért ha más nincs, problémákat csinál magának, amit utána megold és megveregeti a vállát, hogy nagyon jó.
És a taróban pontosan ezt mutatjuk meg, hogy igen, az én vagyok ott van, igen, te alkottad meg a dolgokat, de te lehetsz sikeres, úgy, ha megteszed ezt, ezt és ezt a lépést. Tehát, hogy személyre szabott se a vallás, se a hit, ne legyen holmi filozófikus fogalom, mert nem kaporszakálú felhők tetején trónoló Úristen kell elképzelni, aki jót röhög odafent, hogy mit szívunk az alsó világban, hanem valójában egy olyan Istent, aki tényleg szeret. Mert ugye egy Isten másik definíció, egy Isten a szeretet. És akkor itt kezdődik a legtöbb, hogy az emberek nem is tudnak szeretni. Hogy mit jelent az, hogy szeresd magad? Mit jelent az, hogy szeresd a másikat? Mit jelent az, hogy a problémát létrehoztad, akkor ezzel feladatod is van, és ha feladatod van, ha ezt és ezt megteszed, sikeres. De csak neked, az csak a tiédé. Csak ott, csak akkor. Tudjátok, ez olyan, mint a reklám. Csak most, csak ennyiért. A te életedben is egyszerűen ott van. Csak abban a pillanatban azt a feladatot így kell megoldani. Mert nincs feladat, aminek nem lenne megoldása. Van egy nagyon jó mondat az agykontrollban, és ezt idézni is szoktam. A hibáimból tanulok, de a sikereimből erőt merítek. És akkor itt van az eredményeimből, bocsánat, úgy hangzik, hogy az eredményeimből erőt merítek. Tehát akkor a tanulás, ugye, az erőmerítés, a feladat és az eredmény összetartozik. Rajtatok múlik a siker minden élethelyzetbe, ehhez kerestem módszert, a szimbolikus szellemi piramis módszerét. Aztán kiderült, hogy ez se új. Több ezer éve csinálják, a Bibliában le van írva. És ezért ez a célom, hogy minél több ember tanítsak meg arra, hogy legyen önmaga mestere, és találkozzon a nagy mesterrel. Mert azért ne felejtsük el, az egész az mindig több, mint a részek összege. És így tudunk találkozni. Mindenki a szeretetre találhat, Istenre találhat, sikerre találhat, ha ő akarja. Ha kit akar, betakar, se tudja, mit akar, abból nem lesz semmi. Ugye ez az én fő célom, és így függ a Biblia oktatás, és így függ meg a taró kártya, amely valójában régen nagyon is egy volt az ősi rendszerben. Ja, meg szokták kérdezni, hogy és mindenki meg tudja tanulni? Igen, aki tud számolni, az meg tudja tanulni. Mert számok vannak, amire számítanod kell. Jó? Megengeditek nekem egy gondolatot. Megengedett, Laci. Nagyon, nagyon szeretek Attilával beszélgetni. Sokszor, amikor valami gondom van, akkor oda megyek hozzá is, vagy a Judit barátnőmhöz is. Mondjatok végre hagyd ne én beszéljek, végre foglalkozom bele valaki, kényeztesse engem, és annyi sok emberrel dolgozom, annyi sok csoportom van, valaki, és akkor ők ketten foglalkoznak velem. Hát fantasztikus érzés. Beszéltünk, és ott ültünk mi így hármat, Lacit is behívtunk, hogy miről beszéljük ma itt. Annyira szeretnénk, mindegyik szeretne valamit adni nektek. Nem vagyunk nagyon sokan, de eleget vagyunk, hogy ahhoz, hogy kapjunk és adjunk egymásnak. És akkor beszéltünk, hogy valami siker, valami párkapcsolat, valami technikát, valami módszertant. Ennyi módszertanunk van. Tehát, tudjátok, amikor csoportokkal dolgozunk, egyfolytában most van az a 10-7-es műhelyem, az honlapon meg tudjátok nézni. És annyi sok technika van minden nap, valami újat, és az emberek úgy fejlődnek is nagyon jó. Tehát itt a legnagyobb sikernek, a legnagyobb titka az rendben lesz. És most, hogy beszéltél itt, a rend a lelke mindennek. Csak azt a rendet betartani nagyon nehéz. Ugye olyan egyszerűen tűnik rend. Milyen rend? Hát igen, otthon rend, az is egy rend. A műhelyeimet mindig ezzel kezdünk, hogy csináljunk egy rendet magad körül. Kezdjünk takarítani a padlástól a pincéig. Hát az nagyon fontos. Tehát kezdjünk rendet teremteni a lelkünkben, otthonban, mindenhonnan, tehát rend. De higgyetek el, nagyon nehéz. Attila azt mondta, hogy én vagyok. Addig, amíg nem tudom, hogy ki vagyok, higgyetek el, nincs megoldás az életben. Nagyon fontos tudni és tisztában lenni azzal, hogy ki vagyok én. Hogy tudatában legyek ennek az értékrendnek, hiszen a sikert be kell vonzani. Szeretjük, születtünk olyanok, amilyenek vagyunk, ugye? Hát
lehet, hogy születtünk a sikeres családban, lehet, hogy nem. Az mindenkinek saját sorsa, saját karmája, azon múlik, hogy ezt valaki tud olvasni, valaki nem, születtünk. De sikert szeretnék elérni, hiszen ez nagyon fontos. És mégis élünk, és mégis boldogtalanok vagyunk. Mi a titka? Mi a titok? Hol van a titok? Miért én csak mindig azt vonzok, ami nekem nem jó? Mert nem voltam képes azt a rendet, azt a mágnest felépíteni, amit úgy hívjunk, hogy boldogság. Tehát annyira, ez egy vonzás. Tehát ha boldognak érzem magamat itt bent valahol, akkor nyilvánvaló azt fogok vonzani. De ha boldogtalan vagyok, ugye, én belül, akkor azt fogok bevonzani. Mi nagyon sokan úgy vagyunk, hogy a boldogságot kívül keresünk. Amikor hívnak engem, hogy beszéljek a magányról, én nem ismerem azt a szót, hogy magány, az nem létezik. Az ember akkor magányos, amikor saját magával magányos. Tehát párkapcsolatnak a titka az, hogy megtaláljam saját páromat önmagamban. Ha én egy egységet fogok képviselni, rendet teremtek saját lelkemben, már is bevonzom azt a szemét, aki pontosan ugyanolyan, mint én, nekinek a rendje. Mert mindenki szeretne egy tökéletes, ugye meg szoktunk kérdezni lányoktól, fiúktól, milyen legyen a párod? Mit szoktunk hallani? Hát tökéletes, szép, csodálatos, gazdag, fehér lovan érkezen hozzám. És akkor megkérdezem tőle. Mondd, légy szíves, hozzámennél önmagadhoz? És csend van. Én most tületek is megkérdezem. Ez nagyon jó. Ez nagyon jó. Ha azt tudod válaszolni, hogy igen, csak magamat szeretnél feleségül venni, vagy magamhoz akarok férjhez menni. Az legtökéletesebb. Igen. Hát ha ezt tudjunk, akkor ezt a rendet a lelkünkben rendbe fogunk hozni. Tehát minden szinten szinte minden lesz, és akkor pontosan azt a férfiunk fogunk bevonzani. Ha ez nem történt, akkor nem. Csak beszélünk róla. Akkor csak azt rávágtam, hogy igen, de közben van egy tudatalattink, ami folyamatosan működik. És fura módon azt a programot futtatjuk, mint a komputerben, ami ellenünk szól. Tehát ez nagyon fontos. Tehát rend a lelke mindennek. Elnézést kérek, hogy elvettem már. Én tudjátok, mi az utam? Embereknek átadni dolgokat, és nem magamról beszélni. Úgyhogy... Akkor most a mikrofont adjuk át. Egy pillanat elejéig még Attilához visszatérve, csak egy gondolat erejéig, tehát arról beszéltünk, hogy az úton hol tartasz, illetve miért ez az utad, az út választott téged, vagy te az utadat, de azt ugye összefoglalva mondhatjuk, hogy a szimbolikus szellemi piramison átvezet az utad. Igen. Azáltal vezet az út. És hogy hol tartasz? Én úgy érzem, hogy a nagyját bejártam, tehát még akkor körülbelül háromszor annyi van vissza, mint amennyit gondoltam. Értem. Igen, ez egy élettapasztalat. Amikor azt hittem, hogy innen mélyebb már nem lehet, na akkor derült ki, hogy dehogy nem. Most már úgy vagyok, hogy azt mondom, hogy sikeres vagyok? Igen. Lehetek még sikeresebb? Igen. Lehetek annál is sikeresebb? Igen. Tehát akkor még csak az egyharmadát jártam be. De jó úton haladok. Akkor most adjuk lehetőséget Lászlónak is, hogy haladjunk jó úton, hogy vajon László hol tartasz. Ugye itt tartottál már egy előadást a hatodik érzékszervről, vagy érzékelésről. Mi a te utad? Te választottad, mit választottál? Miért? És hol tartasz? Hát én az előbb beszéltem az utamról, tehát nekem az utam onnan indult, hogy testi betegségek vannak, és ezeken segíteni kell. Természetesen nem én választottam az utamat. Mint ahogy ez nyilvánvaló, azt gondolom, hogy mindig az út választja azt, aki végig mehet rajta. Én úgy jutottam el egyre inkább spirituális irányok felé, hogy a testi betegségeknek egy csomó oka nem a testben keresendő. És úgy, hogy elkezdtem tanulni különböző kínai, illetve más egyéb alternatív módszereket, medicina módszereket, egyre inkább kiderült, hogy a betegségnek valahol magasabb szinten, érzelmi, vagy gondolati, vagy még annál is magasabb szinten van a magyarázata, az oka, és így a segítségnek a lehetősége. Tehát én simán egyszerűen egy úgymond mezei kis orvosból kezdtem el saját magam úgy képezni, hogy próbáljam megtalálni azokat az okokat, amik nem találhatók meg a testben. Végül is nekem ez a fajta érdeklődésem a gyógyítás iránt vezetett el oda, hogy valamiféle spirituális ismereteim kellettek, hogy összegyűjjenek.
és most már azt gondolom, hogy ezek a fajta spirituális ismeretek nagyon sok mindent elárulnak arról, hogy miért vagyunk betegek, miért beteg a párkapcsolatunk, sikeresek vagyunk-e, vagy nem vagyunk sikeresek, mert ez ugyanarról szól. Tehát nálam, az én gondolkodásmódomban az állt össze, hogyha nem vagyok sikeres, az olyan, mintha X típusú betegségem lenne. Innentől kezdve tudok magammal foglalkozni, vagy bárki mással, mintha beteg lenne, csak ez egy témában való betegség. Ha valakinek rossz a párkapcsolat, akkor az olyan, mintha mondjuk az illető férfi, mintha valami vese problémája lenne, és akkor el lehet indulni úgy, mintha effektíve vese beteg lenne. Ilyen módon lehet megközelíteni és megkeresni az összes problémáját. Ez ugyanolyan tükrözése egy dolognak, ugyanolyan megjelenítése, mint mondjuk Attila szempontjából a tarókártya, vagy Attila szempontjából az angyalok, amikor bizonyos problémákat simán, ha hülyeséget mondok, szólj közbe, de bizonyos nem szól, de ezek szerint igen. Bizonyos dolgokat hozzátársítok bizonyos jelenségekhez, a betegségek esetében ez tökéletesen így tud működni. Nem tudom, mit mondjak még erről. Hogy mi a cél? És ezt mindenkitől kérdezem, mert ugye most beszélünk az útról, hogy honnan. Hát nyilván, nem tudom, mindenkinek lehet más, de lehet mindenkinek ugyanaz, de ki hogy fogalmazza meg a saját egyéni útján keresztül? Igen, azt én még nem mondtam, hogy hol tartok az úton, ezt szoktad kérdezni. És hol tartasz az úton? Sehol nem tartok az úton. Jó sokat mentem rajta, és valószínűleg sose lehet a célba érni, de ugye az összes spirituális mester azt mondja, hogy mégis a cél nem az, hogy célba érjek, hanem a cél az, hogy folyamatosan haladjak az úton. De most mi felé ilyen alapon, azért azt meg lehet fogalmazni? Felé. Igen, én változatlanul nem adtam fel azt, hogy én akármennyire vagy egy ilyen aberrált, de csak orvos vagyok. Tehát én ezt nem adtam föl, tehát én amit szeretnék még mindig az, hogy egyre jobban, egyre mélyebben megérteni azt, hogy emberek mitől betegek, és ezért egyre mélyebben megtalálni azokat a lehetőségeket, hogy olyan lehet rajtuk segíteni. Nekem ez a célom, én e felé haladok, és azt gondolom, e felé is fogok haladni tovább. És ezt hogyan segíti a hatodik érzék? Hogy nagyon, nagyon is segíti a hatodik érzék, hiszen egy csomó problémára nincs kézzelfogható magyarázat. Csak olyan módon lehet érzékelni dolgokat, amik nem normál érzékszervvel érzékelhetőek. Tehát az extraszenzorika, vagy így akkor a hatodik érzék, az abban tud segíteni, hogy hogyan lehet megérezni, hogyan lehet megtalálni nem kézzelfogható életterületen a problémáknak a magyarázatát, az okát, illetve a lehetőséget a kezelésükre. Köszönjük szépen, Judit. Te hogy érzed, hogy mi a cél? Tudjuk, hogy az út maga, de mégis mifelé haladsz, hogy érzed? Én úgy érzem, hogy az úton haladok, és folyamatosan tanulnunk kell, és a cél az, hogy ebben az életben, ami nem sikerül, majd a következőben folytatom, de azáltal, hogy mennél többet tanulok, és cél az, hogy amit tanultam, akár a tanáraimtól, mestereimtől, akár kivel, akivel szembe kerülök, minden egyes klienstől, azt hogyan tudom az életembe úgy integrálni, hogy amikor tőlem kérnek tanácsot, akkor hiteles tanácsot tudjak adni. És természetesen én is haladok és folyamatosan tanulok, mert egyébként miről szól az életünk? Mit tartasz a legfontosabbnak? Legfontosabbnak azt, hogy őszinte legyek és hiteles legyek, és valahogy tulajdonképpen nem tudom más szóval mondani. Legfontosabbnak azt tartom, hogy tudjak segíteni az embereknek, hiszen ezért tanultam ezt az egészet, ezért választott úgymond a taró, a hipnózis, a grafológia, bármi engem, de a legfontosabb dolog az, hogy megtaláljanak engem az emberek. De én nem olyan értelemben a sikert tartom a legfontosabbnak, hogy nem tudom milyen híresség, vagy akármi legyek, Nem kell híresnek lenni, nem kell így sikeresnek lenni. Én azt mondom, ezt hivatásnak választottam, szeretem becsületesen, hitelesen végezni. Köszönjük szépen. Gali, te sok könyvet írtál, de mégis valahol... Most az egyszer én leszek az utolsó. Hoppá! Mert? Ha csak egyszer. Akkor addig beszélni, addig akarom. Jó, akkor, de visszatérünk erre, nem marad ki. Attila, neked mi a célod? Nagyon egyszerű. Mindig ezt szoktam mondani, amikor belenézek a tükörbe, elmondhassam, hogy ezt a szent képet már láttam valahol. Tehát igazából a célom az,
amit a mester meghatároz mindenkinek, én és az atya egyek vagyunk. Ezt élni, minden emberrel megéletni, minden emberrel átélni. Ezt egy szóval lehet mondani, kiteljesedni. Én azt gondolom, a kiteljesedés számomra a legfontosabb dolog, de nem csak egyénileg, ezt lehet az egész fajra, minden egyedre. Én szeretnék szeretetteljes, örömteli, békés, boldog és sikeres embereket látni. Tehát magyarul sok-sok szent képet. Még ha restaurálni is kell az ikon néha, de azért talán ez a legfontosabb célom. Lehet, hogy egy kicsit utopisztikus, de a mester 2000 évvel ezelőtt ezt mondta, és én pedig úgy gondolom, hogy ez a legfontosabb. Karla, te jössz. Köszönjük. Több könyved megjelent, de valahol hallottalak nyilatkozni arról, hogy úgy érzed, hogy saját magunk vagyunk talán a legérdekesebb nyitott könyvek saját magunk számára, hiszen ugye cseppként a tengerben ott vagyunk, és egy cseppben benne van az egész tenger, tehát hogyha saját magunkat, önmagunkat megismerjük, ezáltal van lehetőségünk arra, hogy talán a nagy egészhez is egy kicsit közelebb jussunk tudásban. Tehát nagyon izgalmas utazás, ha mindenki, ez nem egoista dolog, hanem ez így van kitalálva, hogy ez nagy egész, hogyha önmagunkat megismerjük, akkor talán a nagy egészhez közelebb jutunk. Azt hiszem, nincs is mondani valom. Nekem azért is kértem, hogy én legyek az utolsó. Nekem egyetlen egy célom van. Én vagyok. Nincs más. Én, és én, és én. Nagyon sokáig nem volt nekem ez, de most már egyre jobban úgy érzem, hogy saját fejlesztésem a legfontosabb. És ha én fejlesztem magamat, akkor ti is automaticen mellettem vagytok, és én vagyok a példakép nektek. Én a gyerekeimet csak úgy segítek, hogy magamat fejlesztem nap mint nap. És ők mintáznak engem, semmi mást. Tehát minél jobban fejlesztem saját magamat, annál jobban mintáz engem a körülöttem lévő világ. Tehát én vagyok. Ez az én fejlesztés, önfejlesztés, és ezt tanítok másoknak is. Hogyan fejleszt önmagad, hogy boldog légy, és az is leszel. Köszönöm, ennyit akartam. Nyilván nem az öncélú tudásról van szó, hanem arról, hogy azért szedjük a tudást magunkhoz, és azért próbáljuk a saját képességeinket fejleszteni, hogy azt mások javára tudjuk bocsájtani. Ez egy megint önző leszek. Mert élik most azt nekem mondani, hogy azért tanulok, rengeteg iskolám van, rengeteg könyvem van, hogy másoknak segítsek. Nem. Nem. Azért csinálom, azért tanulok, hogy magamat segítsek. Hogy elérjem azt a szintet, hogy példa legyek mindenkinek. Ennyi. És talán ne szoruljunk ennyi segítségre, mert akkor energiát vonunk el másoktól, mert hogyha mi magunk vagyunk képek egészségesek, akkor mi adni tudunk, és nem elveszünk az energiát. Ugye lehet érezni, hogy én erős egyeniség vagyok, ugye? Lehet érezni hangomból, erős a hangom, jól nézek ki, sikeres vagyok, tudok róla. Valóban, anyagi biztonságban élek, valóban szuper vagyok. Ezt tanítok. És nem benneteket, magamat erre tanítok. És mindenki szeretne tőlem megtudni ezt a titkot. És én elmondok. A tréningeim, a műhelyeim erről szólnak. Légy boldog. Ennyi. Hát legyünk boldogok, ez nagyon szép végszó lenne, de még zárásképpen egy rövid gondolatot kérnék mindenkitől, hogyan látja a jövőt. Röviden. Az irányt legalább. Haladunk. Csak azt nem tudom jó irányba, de haladunk. És ezért azt tudom mondani, hogy hajrá, hajrá. Jövőkép. Jövőkép. Sok hölgyek előnyben. Hölgyek előnyben. Jövőkép. Én nagyon örülök annak, hogy egyre több ember foglalkozik önmagával. Egyre többen foglalkoznak az önismerettel, és egyre többen járnak ilyen kurzusokra, ahol ebben megtanulhatják magukat. Úgyhogy jövőkép, egyre jobbak leszünk. László? Köszönjük. Nekem a jövőképem talán az, hogy
hogy én egyszer két oldalról indultam a tudomány oldaláról, mint orvos, meg a spirituális vonalról, ez a két dolog, ez jelenleg még sok ponton ellentétes egymással, viszont egyre inkább közelít egymáshoz. Nekem a jövőképem az, hogy olyan jó lenne, hogyha egyszer a tudomány és a hit, nem a vallás, hanem a hit, az ugyanazt tudná mondani. Úgyhogy én ezt szeretném. Köszönjük. Mielőbb mondanám, az én megint egy szóban nem lesz hosszú. Szeretnék tudni, hogy jövőkép minek? Rólam szól? Országról szól? Világról szól? Milyen jövőképről beszélünk? Hát akár saját, akár a világ, ami megjelenik előtted. Mi jelenik meg előtted? Az egység. Ennyi. Ez tökéletes végszó. Nagyon szépen köszönöm vendégeiknek, hogy ide fáradtak, megosztották velünk gondolataikat. Carla Galli, Kovács Ára Judit, dr. Földes László és Lexikóv Attila. Köszönjük szépen. Köszönjük az időutazást.